Tisztelettel köszöntöm Önöket itt a Veleméri templomkertbe. Ez Magyarország 7 legrégebbi templomának az egyike. 1270 és 80 közötti a templomnak az építése. A benti freskókat 100 évvel később Aquila János festette, és nálunk valójában az eszmeértéke azért nagy a freskóknak, mert a restaurátorokkal nem engedtek színezni, amit bent látni fognak, az 1377-ben került a falra. És mivel ezek eredetiek, eljöttek hozzánk spanyol kutatók, átröntgenezték a falakat, hogy kiderítsék azt, hogy itt mi lehet a festék és a vakolóanyag összetétele, hogy ez több mint 600 év után is itt fönt van a falon, annak ellenére, hogy nálunk a templomot hosszú időn át egyáltalán nem használták, tetőszerkezet beomlott, itt nagyon sokáig áztak a falak. Amikor eljött hozzánk Rómer Flóris 1863-ban, azt írja a templomról, hogy nincs rajta tető, beomlott, bent a templomon belül a törmelékek között fenyőfák, nyírfák nőnek, és azt írja, hogy akár 10 év is eltelhetett, olyan nagyok bent a fák, hogy itt ázhattak a falak. No most leírja, hogy egy szerencse volt talán, hogy amikor beköszöntött a reformáció, másik templom nem volt, ezt 80 évig, 1732-ig református templomként használták, és ők úgy tüntették el a freskókat, hogy rámeszeltek, és a tető, amikor beomlott, ugye az esőnek egyszer ezt le kellett oldani, hogy elérje a freskót, és valójában ez megmentette őket, így maradt meg közel 60%-a a freskóknak.